Na, szevasztok! Mm, Ez az első rendes videóm itt. Pillanat. Felveszek egy pólót. Jó, na. Jó, ezt majd kivágjuk az egészet. Na, tehát amúgy nem biztos. Majd meglátjuk, hogy belekerült, vagy nem. Na. Prime-okat fogunk kipróbálni ebben a videóban, normális kereteken belül, tehát itt nem lesz fogyatékosság, meg ilyenek. Ebben a videóban legalábbis, tehát majd, hogyha valahonnan szerzek egy kamerát, beállításokat meg tudom csinálni, vagy én, vagy valaki mással, akkor majd lesz fogyatékosság is, meg minden. De az majd később. Ezt is hozzájárulhattok, hogyha megnyomjátok azt a feliratkozás gombot, és a csengőt, hogy értesítést kapjatok a következő fogyatékosságomról. Na, ami lesz akkor, hogyha bekövet, szóval. Itt a kamer. Szóval kövessé be. Na, tehát. Prime-ok. Itt lesz a vág. Na, most. Na, tessék, itt vannak a Prime-ok. App, nem tudom milyen, tehát, hogy piros. Piros. Kék és zöld. És van egy 15 eurós, ez a fasságom. Ezt valaki árult, tehát hogy ezek 3 eurós cuccok. Nem tudom, hogy hamis-e, vagy valami jednotás dolgok. Nem tudom. Egyiket már megkóstoltam itt titokban, ezt a pirosat. Nem állultam el tőle, de most többet fog bele inni, és jobban megízlalom, úgyhogy normálisabban megkóstolom. És mi a lollipoposat illeti, tehát a piros, fehér, kéket, azt én már kipróbáltam, megittam, úgyhogy most megcsináltam azt, hogy idehozom a porrat, mert eltettem, mert 15 euróra nem fogom kibaszni ezt a porrat, na mindegy. Mert 15 euróból az retek sok egy gyereknek, meg egy felnőttnek is, amilyen világot, na mindegy. Tehát, most idehozhatnám és hihetnák bele, hogy ez jó, vagy valami ilyesmi, de nem fogom mesélni, hanem elmondom a véleményem. Retek szar. Lollipoposat ne vegyél. Vagy milyen rágógumis, nem tudom, azt hiszem rágógumis volt. Nem tudom, nem jöttem rá ízibű. Csak arra, hogy szar. Na, tehát, és 15 euró volt. Marci a legjobbat választotta, mint mindig 15 euróért. Na mindegy, volt itt egy amerikai üzlet, és honnan vettem. Ezeket megkaptam 3 euróért jednotában, mert én nem vettem már rá magam, hogy vegyek, mert már 15 eurót kibasztam rá, úgyhogy már elég volt a Prime-ból, így gondoltam én. Anyám nem, mert nem ő csinálta ezt a 15 eurót, hanem én. Nice! Na, tehát. Ez egy olyan cringe videó lesz, mint az állat, még cringe-ebb, mint a fogyatékosság, úgyhogy lehet, hogy beleteszek azt is. Nem, ez csak akkor, hogyha feliratkozol. Ha benyomtad már, akkor örüljél, mert mindjárt jön. Majd egyszer. Na, tehát. Elsőnek a pirosat fogom jobban megkóstolni. Nem eljutom el tőle, talán kicsit jobb, mint a lollipopos, de egy 10 per ízés kellene, tudjátok, az a 10 per mennyi, azzal fogom én is értékelni, mind a többiek, akik csináltak meg ilyen videót, mert nem én vagyok az első, sőt, szerintem utolsó, aki most már ilyet csinál. Bocsánat, a kamerában nézek, csak hát a mobilom az így van, és itt van a kamera, tehát így kéne kinézni a kamerába, úgyhogy ide nézek a képernyőre, de ez ti vagytok, tehát hogy csak szarul vesz a kamera, tehát innen láttok. Na mindegy, ígyunk. Azt retek. Szerintem látszik, hogy mit gondolok. De főrázom, jó? Nem tudom, hogy ezt te kell vele csinálni, de próbáljuk meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21. Na.
Így már azért jobb. Tudjátok, milyen érzésem van? Nem tudom, hogy ez az-e. De mondjátok meg, ha igen, akkor nem így fogom osztályozni. Majd a kommentekbe írjátok le, hogy ti mit gondoltok ezekről, de olyanok, mint a magnézi italok. Tehát, hogy nézzétek meg állogát. Nem tudom, mennyire látszik kamerába, de látszik. Tehát ilyen homályos, ilyen... Mi a port önteni a vízbe, tehát, hogy... I don't know, és olyan íze is van, tehát, hogy... Kicsit jobb, mint a lollipopos, úgyhogy lollipopos az ilyen 2 talán, életemben ittam már szennyvizet is, tehát, hogy... Nem, de... Az rosszabb lenne, tehát az annál 0. Tehát 0 nem teszem, mert annál vannak rosszabb dolgok is, amit emberek isznak. De egy 2-es, szóval ja. 15 euróért, ismétlem. Na, mindegy. És én nem egy ilyen gazdag kisgyerek vagyok, aki köti ilyenekre a pénzét, szóval ezért mondom, hogy 15 euró. Kihangsúlyozom, hogy 15 euró egy ilyen kis szaros üvegért, és ezért a 4, 1, 2, 3, 4, nem, fasz. 4, 5 betűért, ami ide van írva, azért 15 eurót. Na, ezért nem veszek márkás dolgokat, meg senkinek sem ajánlom, de hogyha ez kell, akkor vegyed. Vagy szép, oké. Mindegy, ebbe sem menjünk bele. Inkább talkshowba kéne elmennem. Ezt már mondták is, majd lehet, hogy föl lehet keresni, csörögjé, és megyé. Na, mindegy, ez is egy másik téma, majd a szponzoráció. Na, figyelem. Ja, és ez a videó nem szponzorált semmi. Csak őszintén nem mondom, hogy olyan szóval, hogy 2-es volt a piros, jó? 2-es a piros. Ezeket pedig nem kóstoltam még, nem nyitottam fő, bontatlanok. Nézd meg, itt van, bontatlan, látod? Ilyen, amikor bontott. Látod? Ezen nincs itt lyuk, azon van ott lyuk. Nem, mert felbontottam a pirosat, az üdet még nem. Kénének ilyen effektek is majd, az most lehet, hogy nem lesz, nem tudom, meglátom, mennyire lesz kedvem ezt csinálni. Nessájnál sincsenek vágások, amikor braindead vicceket na, szevasz Nessáj. Na, engem is fölkarolhatnál, tehát te berakhatnál izédbe. Na, mi? Na. Nyissad már ki. Nyilván ki tudtam nyitni, tehát hogy nem azért voltak a Nessájos poénok, mert... Ja, várj, ezt is... Ezt megkóstolom fölrázatlanul. Ez eskü jó. Ez jó, ez retek jó. Ez jó. Ez jó. Ez az a citrom, ez szerintem citromos. Tippem szerint. De ez jó. Ez nem fogom fölrázni se semmi. Ez így jó. Ez egy... Jó, hogy alapot mondjak, egy kólához viszonyítom, jó? Mert azt szeretem. No shit, Sherlock, hogy szereted a kólát, meg a kofolát. Szlovákia, na mindegy. De attól is jobb szerintem. Egy ilyen limonádé szintjén van, ami azért egy 9-es szerintem. Egy jó limonádé. Úgyhogy szerintem 9, 7. 7-es, 9-es között gondolkozok, de én szerintem megadom rá a 9-et. Primarkban biztos, hogy ez lesz a legjobb, úgyhogy legyen 9. De jó. Jó ez az itóka. Ez cringe volt. Na, tehát van benne fogyatékosság, látjátok? Pedig nem is akarok. Na, ez szintén mondhatlan, csak hogy megmutassam. Nem fogom idehozni a pirosat. Hisztek bennem, remélem. Na. Mondjuk miért hinnétek? Egy vadbarom itten elkezdte ezt csinálni. Egyszer. Egy videóval, ami focis izé, csak teszt volt, testing. Amúgy le se szartam a YouTube csatornámat azóta. De hát látjátok azóta már, ez sok, nem látjátok, mert addig nem láttatok, amúgy TikTokom is van, azt is beteszem a bióba, meg minden, hogyha tudom, ha nem, akkor nem lesz ott, de azért megnézheted, és már be is követhetsz. Na, megy ez nekem. Szintén kamerában néznék, csak nem ott van a kamera. Na mindegy, magamra nézek, hogy mennyire hülyén nézek ki. Mobillal veszem föl nyilván. Nem tudom, leesett, mondtam elején, hogy kamerát kéne szereznem. És már 10 percen megy a videó, jó, ezt nem terveztem ennyire hosszúnak, mindegy, Elekrobinak is nem nézitek meg, pont azért, hogy a szar. Na mindegy, nézettsége gondolom, ő maga nem szar, mert hát nézem én is. Szeretem Elekrobi, szintén. Csak igen, le van csúszva, ő értékeit. Egyszer volt virágozás, aztán másik nap nem. De ilyen ez szórakoztatóipar, vagy hogy én beszélek. Na mindegy, most már beszélhetek, mert már itt vagyok.
szórakoztatlak téged is, te HSD. Na, mindegy. Te kedves néző, ugye? Amúgy igen, kedvesek vagytok, csak hülyéskedök, jó? Hűlök. Nem, hogy valaki komolyan veszi. De ezt is, hogy nem lehet kinyitni? Vagy én vagyok szar? Jönk egy... Na, azért. Megennyűt. Éjjelszem már. Nem fogok beszakodni, jó? Elég volt mára. Na, ezt se rázom föl, először megkóstolom. Ja, rá van írva, hülye vagyok, várjál. Lemon, igen, ez a zöldes citromos. Tropical Punch. Tropical Punch. Ez ilyen, hát ez kurva nem tropikus. Most meghaltam. Ez kurva nem tropikus. Vagy te vagy? Nem tudom, ti mit gondoltok? Írjátok le majd kommentbe. Ez retkesül nem Tropical Punch. Szóval nem tudom. Elolvasható Tropical Punch. Nem tudom, hogy látsátok. Punch. Tropical Punch. Trópusi ütés. Tehát gondolom trópusi gyümölcsök által van ez elkészítve, de nem jön át. Meg szerintem 2 közt van. Nem rossz. De mondjuk közeledik a pirosra. Nem fogom fölrázni, mert az kivette belőle a ízeket meg. Mert a pirost utána fölrázva ittam, és az meg semmilyen volt. De ez vagy 6-os, vagy 5-ös. 5-ös. Kék 5-ös. Nem jó. Nem jó, de nem is rossz ez olyan. De inkább 4, nem. 5-ös jó lesz. 5-ös jó lesz neki. Prime az retek jó, már... A citromos Prime retek jó, tehát hogy ezt ajánlom, én személy szerint, ez retek jó. Ez esküfinom, ez limonádé vagy olyasmi valami, de még jobb. 9 jó, maradunk a 9, nem fogok feljebb rakni, mert annyira azért nem jó. De ezt meginnám. Bármikor a nap, bármilyen pillanatában, ha nem lennék húsvétkodás után. Most például meginnek bármennyit. Na, de aztán meg már nem lenne mire. Na, tehát húsvétkodás az locsolkodás. Tanuljál meg beszélni magyar. Na, tehát. Jó. Na, itt is valami vágás, szép effektek, bum, robbanás. Na, ennyi lett volna már ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek. Remélem, hogy tetszett nektek, és hogyha akartok még ilyen videókat, amúgy nem lesznek ilyen jellegű videók, mert nincs pénzem ilyenekre egyenlőre, meg nem tudom, kedven sincs ilyeneket csinálni, de látok, hogy csinálnak emberek ilyen Prime-os videókat, legalábbis az ismerőseim között is van, és ezt megcsinálom úgy, hogy nem másolok, tehát ilyen másolás az lenne, hogyha nem mutatom meg, hogy mit csinálnék, mert annyira fogyatékos én nem vagyok. És nem fogyatékos, tehát hogy megint nem fogyatékos, hanem hogy idiót, nem. Olyan ember, aki így fogyatékosnak tetteti magát a kamerába, így, ez tökéletes. Én olyan nem vagyok, úgyhogy nem fogom azt leutánozni, megmutatni, de hogy én normálisan leteszteltem, komolysággal itt-ott elvetve, na szóval, ha szeretnék még ilyet, akkor iratkozzatok fel, vagy engem szeretnétek, mert most az a kérdés, tehát, hogy tetszik a jellemem, mert szerintem bemutattam, hogy azért vicces vagyok, szerintem legalábbis, majd most kiderül. Na, viccesre gondolom magam, szeretek focizni, ez is szerintem megvan, játszani, videójátékok lesznek, majd egyszer, de azért kövessé be, csengőt nyom be. Igen, ennyi. A videósok, akiket nézek, abból fogtok legjobban rájönni, hogy körülbelül mi vagyok. Nessai first of all, second of all, Elektrobi, de azért, mert nem tesznek ki annyira gyakran videókat a többiek.
Döviárt azt mondanám, de nem nézem. Valójában csak be van követve, mert Döviár, de nem nézem, mert hát legtöbb videójuk nem érdekel. Egyszerűen az, amit csinálnak, ők maguk érdekelnek. És én sokat voltam olyan, hogy mindent néztem egyes videósoktól. Nessai-tól még most is így van, de már inkább csak úgy, hogy például elalvásnál nézek olyat, ami nem érdekel tőle. Például azzal milyen játék volt? Majd ha játszok vele én magam, akkor majd megtapasztalom. Tehát, hogy ilyen szinten, hogy kezdem azt érteni, hogy mondanak mások, hogy miért spoilerezek le magamnak egy játékot. És ezt úgy néha érzem is, hogy például a Rebirth, tudjátok, az, amilyen most játszott. Na, azt egyáltalán érdekelt. Nem, de egész. Majd, ha játszok vele, és megértem egészet én magam, akkor megnézem majd tőle ezt, hogy ő hogyan reagált rá, de amúgy nem érdekel. Tehát elalvás előtt bekapcsolom, ameddig nézem, azt elalszok rajta. De például olyan, hogy Battle Royale, vagy valami, ahol tényleg ő így elhülyéskéd, például Nessai Reacts, az tökéletes videó arra, ami én akarom, hogy őt lássam. Teljes egészébe dolgokról. Úgyhogy az egy jó ötlet volt ez beindítani személy szerint. Még ha nem is érte el azt, amit akart, nem tudom, hogy mit akart vele elérni, de szerintem jó ötlet volt. Úgyhogy ő, Nessai, Elecrobi, és harmadik helyre szintén, aki érdekel úgy engem, az a Pink Horizon. Szintén ugyanúgy, hogy nem tesz ki olyan gyakran videót, de a harmadik helyre sorolom, mert inkább őt fogom megnézni, a ki is tett videót, mint a Döviárt. Tehát Döviárnál ott egy csomó videót nem nézek. Milyen Tomb Raider-től kezdve a nem tudom hova, tehát ilyen régi játékokról tesz a videót, nem igazán érdekel. Én nem játszottam velük, már megvenni nem tudom, vagy nagyon nehezen tudom megvenni, úgyhogy alapból, tehát nem arról az, hogy pénz, hanem hogy pénz is, de hanem, hogy kapcsolatok meg így, hogy honnan szerzed be azt a régi játékot. Már nincs PS2 se neked, nekem van. Ezeknek meg még régi van, és arról játékokat most mind fogok elfuttatni én. Na, tehát még PS2-ön se futnak el, nem, hogy PS5-ön, tehát, hogy ilyen van PS5-ön, és pénzről beszélek. Van ilyen is. Na, most ez flex volt, vagy nem flex? Szerintem nem flex, csak az, hogy a agyam teljesen faszon működik. Na, fölteszem vágatlanul, hogy tudjátok a jellememet. Jó? Tehát nincs vágás. A csettintés meg előtt baszva, de csettintett, jövök Prime-mal kezembe, értitek? Képzeljétek ezt magatok el. Nekem kell vágni, hát adjatok arra van, hogy működjön. Na, jó van. Megfocizni ki a zéparkba. Na, összök először. Igen, a jövés előtt ittam Prime-okat, nem baj, reggeli, de nálam ez a reggeli, amikor nem vagyok suliba, amúgy ebédülne. Na, szóval ennyi volt. Ja, és F1-et is szeretem, igen, sportokat szeretem. Na, mindegy, hagyjad úgy, majd erről is lesz külön videó. Ha szeretnétek, iratkozzál fel, legalább egy feliratkozó, és jön a következő videó. Ha már egy embernek csinálom, akkor már örülök. Na, vagy hogy egy ember már nézi, élvezi, értetek. És TikTokot is oda. Na, szevasztok. Kösz, hogy megnéztétek. Csá, csumi.